Sziasztok! Egy 3-as kapcsolati kirakást hozok most. Egy kicsit másképp, mint ahogy eddig szoktuk. 2 paklival, és kiraktam mind a 2 paklinak a személyjelölőit. A baloldali, ők azok, akik ebben a 3-as kapcsolódásban előbb lettek társak, párok, és ők pedig azok, akik később kerültek össze, és egymás mellett fogom rakni a 2-t. Tehát amikor megkérdezem, hogy mi a helyzet náluk, akkor először kirakom a régebb óta meglévő kapcsolódásra, és aztán ugyanakkor kirakom az újra is. Aztán megkérdezem, hogy mit gondolnak egymásról, mit éreznek egymás iránt, és így tovább. Jó? Nem tudom, hogy milyen lesz, de most úgy gondoltam, hogy megpróbáljuk így. Akkor kezdjünk is bele. Lássuk ebben még egy fontos dolgot. Férfi személyjelölőt raktam középre, de ha nálad ez fordítva érvényes, akkor kérlek cseréld meg. Jó? Tehát, hogyha nem a férfi az, aki 2 irányból is érintett, akkor kérlek cseréld meg. Jó? Jó. Akkor most kezdünk neki. Tehát megkérdezzük, hogy mi a helyzet jelenleg a kapcsolatokban. Először a régi kapcsolatot kérdezem meg a régi paklimból. Mi a helyzet a régi kapcsolatban? Mi a helyzet a régi kapcsolatban? Mi a helyzet a régi kapcsolatban? És megkérdezem, hogy mi a helyzet az új kapcsolatban? Mi a helyzet jelenleg az új kapcsolatban? Mi a helyzet jelenleg az új kapcsolatban? Így látható, hogy a régi kapcsolatnál rögtön ki is jött a házasság, tehát az egy tartós kapcsolódás, de tulajdonképpen egy látszatházasság ez az egész, mert ott van egy házasság, egy magányos férfi, és köztük a hamisság. Vagyis, hogy itt semmi nem igaz, mármint abból a házasságban. A férfi hátat fordított már annak az egésznek, de még azért működik, ez látható. Megkérdezzük még akkor, hogy az özvegy férfi, az özvegy ember, őróla mit tudhatunk még meg? Mi a helyzet vele? Mit tudhatunk még meg vele kapcsolatban? Mit tudhatunk még meg vele kapcsolatban? Azt, hogy nagyon hűséges. Nagyon hűséges. Mihez hűséges? Mindjárt megkérdezem még, mihez hűséges ő? Mihez hűséges? Az ígéretéhez és a gyerekekhez. Ahol gyerekek vannak, és ez kifejezetten csak ott érvényes, ahol nincsenek, akkor ott csak egy valamilyen ígéretről van szó. Tehát ő nagyon kitart amellett, hogy amit ő valaha megígért, ez egy nagyon szeretetre méltó jellemvonás, hogyha ilyen kitartó és minden körülmények között állja a szavát, és az is hogyha van érintettek itt gyerekek, akkor az is egy nagyon kedves dolog, és kedves jellemre val, hogyha ő feléjük elkötelezett és kitartó. És megkérdezzük még, hogy mit jelent itt a házasság, a helyzet, mi a helyzet a házassággal itt ebben? Mi a jelenlegi helyzet ebben a házasságban?
Rengeteg agyalás van ebben a házasságban, ugye azon túl, hogy hamisságok, hazugságok vannak, még agyalnak mind a ketten valószínűsítem. Mind a ketten valami másra vágynak, nem arra, ami van. Abban reménykednek, hogy történik valami váratlanul, valami nagyon jó dolog, és egyes esetekben azt jelenti, hogy ez a távolság elmúlik, más esetekben pedig azt jelenti, hogy végre bekövetkezik ez a távolság. Én nekem most ebből az is jön, hogy ők egyik sem meri kimondani azt, hogy ez nem jó. Igazából mind a ketten úgy vagyok, hogy persze megígértem neki, akkor már tartom magamat hozzá, nem baj, hogy nekem nem jó, csak ezt nem mondják el, hogy nekem ez nem jó. Csak azt mondják, hogy megígértem, vagy megígérted. Tehát így a másikat figyelmeztetik, de közben maguk sem érzik jól magukat. És nekem most itt ebből ez jön ezekből a lapokból. Jó, akkor megnézzük, hogy az új kapcsolódásban mi a helyzet. Ugye ott kijött a találkozás, a remény és a veszteség. Hát úgy tűnik nekem, hogy itt a új kapcsolatban nagyon reménykednek egy találkozásban. Nagyon reménykedik, hogy a találkozásaik azok megtörténhetnek, de a veszteség lapjával az is jön ebből, hogy sok esetben ez csak remény marad, és nem valósul meg közöttük. De rákérdezünk, hogy mit jelent itt a találkozás, az újabb kapcsolódásnál, a jelenlegi helyzeténél a találkozás. Igen. Állandóan reménykednek benne, de mindig közben jön valami. Mindig van valami, ami ezt a találkozást lehetetlenné teszi, megbetegíti. És megkérdezem még, hogy mit jelent itt a veszteség, ebben az újabb kapcsolódásban mit élnek meg veszteségként ők? Mi az, amit veszteségként élnek meg? Milyen félelmeik vannak? Milyen félelmeik vannak? Félnek, hogy elmúlik ez a dolog. Félnek, hogy a kommunikáció sem jön össze. Félnek, hogy ez a hűség, vagy a kitartás, amiről lehet, hogy ők korábban már beszéltek, még amikor mondjuk rendszeresen találkoztak, hogy akkor ez így eltűnik ebből a kapcsolatból. És valószínűleg mind a ketten félnek ettől, és ezért érzik ezt az egész jelenlegi helyzetet elég veszteségesnek, mert hogy és nagyon előralkodik itt a félelem. A másiknál, a másik kapcsolatban tulajdonképpen az hazugság, az álnokság, és csak egyedül az ígéret köti őket össze, amikor mind a ketten szeretnének szabadulni. Itt viszont mind a ketten szeretnének találkozni, de a félelmek és a körülmények azok elválasztják őket. Jó, akkor összeszedem a lapot, és megnézzük azt, hogy mit gondolnak a párok egymásról az adott kapcsolatban. Mit gondolnak egymásról a párok az adott kapcsolatban, és megint először azt a páros nézzük meg, akik régebb óta, vagy hát korábban lettek egy pár. Mit gondolnak ők egymásról? Mit gondolnak ők egymásról? És akkor megkérdezzük azt a párost, akik később kerültek össze, tehát a 3-as kapcsolódásból az újabb párosnál megkérdezzük, hogy ők egymásról mit gondolnak, amikor egymásra gondolnak, mit gondolnak egymásról.
Mit gondolnak ők egymásról? Nagyon érdekes. Ahogy kiraktam itt a hamisság lapját a régebbi kapcsolódásnak, ugye a fejemben olyan nagyon érdekes hang és hanglejtéssel volt egy, nem tudom, egy hang, inkább így mondom, és úgy, ahogy mondta, hogy hazudik, tehát, hogy ilyen, olyan, mint hogyha a párnak az egyik tagja a másikról így mondta volna, hogy hazudik, hogy ők egymást így látják, így gondolnak a másikra, hogy tudják, hogy hazudnak egymásról, egymásról, tudják, hogy gondolatban állandóan agyalnak, és azt is tudják, hogy a másik kitart, hogy itt a hűség az lényeges dolog. Tehát, hogyha egyik a másikra gondol, vagy talán az jön itt a hűséggel még, amit az előbb mondtam, hogy ha ő kitart, akkor én nem fogom azt mondani, hogy felrugom ezt az egészet. Tehát itt az a fajta felelősségvállalás hiánya jön nekem, amikor az ember fölmeri vállalni az akaratát, a kívánságát. Tehát itt egyértelműen az van, hogyha én ugyan nem akarom ezt az egészet, tudom, hogy hazudik nekem, tudom, hogy csak az ígéretem tart egyben bennünket, de nem vállalom fel azt, hogy ezt utálom, vagy nem szeretem. Nem, én nem leszek az, aki kilép, mert én nem. Szóval, mert hogy engem ne hibáztassanak. És ez jön nekem itt most ebből nagyon. Megkérdezzük, hogy mit jelent itt a gondolat. Mit jelent a gondolat az ő gondolataikban? Mit jelent a gondolat? Nagyon sokat agyalnak ugye a házon, tehát lehetséges az, hogy ugye van közös otthonuk, közös házuk, és ezen agyalnak mind a ketten, hogy tudnák megszerezni, A-verzió, vagy hogy az annyira, és a B-verzió pedig az, hogy az annyira fontos, hogy az megéri ezt a sok hazugságot is. Mert ugye azt gondolják, hogy ha változtatnának, akkor az veszteséget eredményezne. És ezért mondtam, hogy A-verzió, B-verzió, tehát az egyiknek biztosan veszteség lenne, és akkor hogyan szerezhetné meg, ha már egyáltalán ideig jutott, illetve ha még nem jutottak odáig, akkor meg még ott tartanak, hogy jaj, hát hogyha ezt itt fölrúgnánk, akkor elveszítenénk a házat. Persze abban nem gondolnak bele, hogy nem kell elveszíteni a házat, le is mondhatok róla, hiszen ha van gyerek, már pedig az egyik csoportnál van gyerek, hiszen ott az előbb kijött, akkor legyen a gyereké, és akkor nem veszítem el. Ja, hogy újra kell kezdeni az egzisztenciám kialakítását, igen, és az simán megy, hogyha nem betegítem meg magam ilyen dolgok miatt. De hát megnézzük, hogy mit jelent itt a hamisság. Megnézzük, hogy mit jelent a hamisság. A hamisság, hát igen. Rengeteg veszekedést a másik kapcsolat miatt. Ott kijött az özvegyasszony, az özvegyember, rengeteg veszekedést jelent, és amit mondtam, hogy ha ők egymásra gondolnak, állandóan ez van a fejükben, hogy hazudik, hogy nem mond igazat, és a ház, a vagyon, és ehhez hűségesek ők valójában. Jó, megnézzük akkor, hogy az újabb kapcsolódásnál a gondolataikban mi van. Ott is megjelenik a hűség, nagyon érdekes. De itt
Úgy gondolom, hogy itt a hűség az valójában kitartást jelent. Nem olyanféle kitartás, mint ott, hogy itt egy eskü köti őket, egy ígéret köti őket egymáshoz, nem? Arra utalnak itt nekem a lapok, illetve az érzéseim. Nem olyan fajta hűségre, hanem arra, hogy ez egy biztos érzés, ez egy biztosak magukban, az érzéseikben, és emellett tartanak ki, és nem úgy kényszer miatt, mint a másiknál, hogy a ház miatt, vagy a gyerek miatt, vagy egy ígéret miatt. Itt nem, itt belsőből eredő kényszert jelöl nekem itt a hűség lapja. Megkérdezzük a bírót. Mit jelent itt a bíró? A bíró. Mit jelent a bíró? Igen. Az jött az előbb már, amikor ezt megkérdeztem, hogy mit jelent a bíró, jött, és aztán hozzájött a szerencsétlenség és a szerelem, hogy sok esetben jelenleg nincs közöttetek kapcsolat. Ugye már az előbb is kijött, hogy egy találkozásra vágytok, és itt most a bíróval ennek a megerősítése jön számomra, hogy nincs közöttetek fizikai kapcsolódás, beszélgetés is sem nagyon szerintem, és hogy egyrészt ezt a távolságot, másrészt pedig, hogy nagyon szenvedélyes, tüzes gondolataitok vannak egymás felé, egymás iránt, mind a kettőtöknek. Megkérdezem, hogy mit jelent itt akkor az ellenség, mire gondoltok, amikor így az ellenség lapja jön ki. Bizony. Azok a külső körülmények, amelyek megakadályozzák, hogy ti beszéljetek, kommunikáljatok, azok nagyon-nagyon erősek, nagyon-nagyon gátolnak benneteket egyáltalán a kapcsolattartásban. Bármilyen kapcsolattartásban, és ugye itt az előbb már mondtam, hogy én itt a bíróval ezt érzem, hogy ez most, hogy jelenleg megszakadt tulajdonképpen ez a kapcsolat, ez nincs most. Ez csak elméletben létezik ez a kapcsolat. A hűségre kérek még, hűség. A hűség. A hűség. Igen. Tehát, hogy itt ezek megint azt mutatják, amit mondtam, hogy itt a hűség az egy belső elköteleződésből adódik, és nem ígéretből, nem egy kimondott valamiből, nem anyagiak miatt, mert itt a kevés pénz, a kevés vagyon ellenére is a gondolatok azok, amik ezt a kitartást eredményezik ebben az újabb kapcsolódásban. Jó. Lássuk akkor, hogy mit éreznek egymás iránt a párok tagjai az újabb és a régi kapcsolódásban. Tehát először természetesen akkor a régi kapcsolódást nézzük meg. Mit éreznek egymás iránt először, tehát most akkor a régi kapcsolódásnak a tagjai, hogyan éreznek ők egymás iránt. És most ezt úgy kérem, hogy kettőt kérek. Kettőt a férfira és kettőt a nőre. Tehát a régi kapcsolódás férfi tagja, hogy érez a régi kapcsolódás nő tagja felé? Mit érez a régi kapcsolódás férfi tagja a női párja felé? Mit érez iránta? Mit érez iránta? És akkor megkérdezem azt, hogy a régi kapcsolódásnak a nő tagja mit érez a párja felé, a párja iránt? Mit érez ő a párja iránt?
És akkor az új kapcsolódást is megkérdezem, hogy az új kapcsolódás férfi tagja, az új kapcsolódás női tagja iránt mit érez ő? Mit érez a férfi a nő iránt az újabb kapcsolódásban? Mit érez a férfi a nő iránt? Mit érez a férfi a nő iránt? És mit érez a nő a férfi iránt az újabb kapcsolódásban? Nagyon érdekes. A régi kapcsolódásban a férfi az abban reménykedik a nő iránt, hogy egy olyan fajta reményt táplál magában, hogy tudnak végre beszélni. Azt érzi, hogy jó lenne, ha végre tudnának beszélni. Ez a remény van benne, ő nagyon szeretne kommunikálni, és megkérdezem azt is, hogy miről szeretne ő kommunikálni, miről szeretne ő kommunikálni a régi társával, miről szeretne ő kommunikálni a régi társával, miről szeretne ő kommunikálni a régi társával. Hát a múltat beszéljék át tulajdonképpen, meg a gondolataikat, meg hogy mi jár a fejükben, és hogy hogyan vannak. Ő erről szeretne kommunikálni. Hát feltételezem tulajdonképpen azt, hogy ő a múltat átbeszélni az azt jelenti, hogy az ő értelmezésében, az ő érzéseiben, hogy elevenítsük fel, hogy régen hogy éreztünk egymás iránt, hogy gondolkodtunk, vagy mi volt az, ami miatt mi összekerültünk, és hogy talán emiatt majd valami másképp alakul, tehát hogy változik a dolog. Míg a régi kapcsolódás nő tagja úgy érzi, hogy itt már nincsen semmi, itt minden kihűlt. Tulajdonképpen egy döntést szeretne ő megélni, de megkérdezem, hogy mit jelent itt a bíró, illetve itt valami bővebb információt a régi kapcsolódás nő tagjának az érzéseiről. A bíró. Mire vágyik? Még megkérdezem. Pénzre. Igen. Egyes esetekben arról is lehet szó, hogy valahogy nem mennek jól az anyagi dolgok az életükben, és a régi kapcsolódási nő tagja szeretne, hogyha több pénz lenne ebben a kapcsolatban, és ez ügyben kellene valami döntést hozni, hogy ez hogyan legyen. Illetve az jön még itt, hogy kiüresedett ez a kapcsolat, így lélekben nincs ebben már semmi. És ezért van benne ez a bíró, a döntési kényszer, hogy valamit ezzel kezdeni kell. Tehát, hogy nincsen pénz, nincsen lélek, ugye ott az előbb a gondolatoknál kijött náluk, hogy hazudik, tehát így gondolkodnak ők egymásról, hogy hazugság van, és itt a nőnek az érzéseinél ez nagyon kijön, hogy ő tisztán látja azt, hogy nincs itt semmi. Míg a férfi, ugye a közös személy, ő azt gondolja, hogy helyezzük új alapokra dolgot, beszéljünk, gondoljuk végig, hogy mi volt jó régen, beszéljük át, hogy azt hogy csináltuk, feltételezem már volt korábban hasonló krízis az életükben, és azt is megoldották valahogy, akkor most is oldjuk meg. Nekem most ebből ez jön az ő oldalukról, és akkor megnézzük azt, hogy az új kapcsolódásban a férfinál kijött a veszteség és a bíró, hogy ez mit akar tulajdonképpen.
mit jelent ez itt? Ugye elsőre nekem ebből az jön, hogy született ő benne egy döntés, aminek következtében ő veszteséget él meg, hiányt él meg, de esetleg erről valami bővebbet megtudnánk, az nagyon jó lenne, hogy érdekes. Nagyon érdekes, mert az jön nekem, hogy ő neki nagyon nagy reményei voltak, és meggyőzte magát arról, hogy ez nem lehetséges. Elég sok belső küzdelmet, belső csatát lejátszott magában, mire végül is hozott egy döntést, ugye erre már korábban is volt utalás, hozott egy döntést, aminek következtében ő veszteséget él meg, és úgy tűnik, hogy anyagi veszteséget, értékbeli veszteséget is megél. Nem csak a reményét veszítette el, tehát hogy a közös kapcsolatuknak a reményét, a reménybe vetett hitét mondjuk, hanem a vagyoni közösség, tehát az, hogy jól járnának együtt anyagilag, ezt a dolgot is elveszítette, legalábbis most úgy érzi. Lássuk akkor az újabb kapcsolódás nő tagjánál, mik ezek a beteges magányosságra, vagy igen, tehát egyedül létre utaló lapok, mit akarnak valójában, mik ezek itten, mit tudhatunk meg róla. Hát nagyon sokat gondol az ő párjára. Nagyon sokat gondol arra, hogy nagyon kellemes együtt tölteni az időt a férfival, és nagyon bízik egy váratlan fordulatban, hogy ebben a kialakult helyzetben valami hirtelen megváltozik, és jobbra fordul. Tehát én nekem most itt az jön ebből a betegség és özvegyasszonyból, hogy nagyon magányos, de nagyon reménykedik abban, hogy itt valami kisebb csoda fog történni, és így megváltozik az egész, valami boldogsággá fog átalakulni. Jó, megnézzük akkor még azt, hogy mi várható a következő időszakban, 1-2 hétben, ebben a két kapcsolódásban, mi várható. Mi fog történni, fog-e történni valami fizikai síkra gondolok, vagy fizikai síkon mi várható, lesz-e valamilyen konkrét cselekvés. Azt szeretném még elmondani, még itt keverem a kártyákat, hogy ha úgy gondoljátok, hogy mondjuk lassú nektek, vagy van, amikor gyors, akkor van lehetőség ott a gépkerék beállítások funkcióban, van lehetőség arra, hogy felgyorsítsátok, illetve lelassítsátok a beszédet, a lejátszás sebességét be lehet állítani gyorsabbra, lassabbra, kedvetek szerint, jó? Tehát, hogy ez most így eszembe jutott menet közben, hogy hát ha valakinek ilyen problémája van, illetve volt, aki írta is, de akkor az nyugodtan megteheti, hogy akkor beállítja a sebességet. Jó, akkor megnézzük, hogy a régi kapcsolódásban fog-e a következő 1-2 hétben történni valami, bármi. Mi lesz itt, mire számíthatunk ott a régi kapcsolódásban a következő 1-2 hétben. Nem tudom, valamiért még egyet kell húznom.
Nagyon durva veszekedések várhatók, azt látom, de megnézzük az újabb kapcsolódást is, hogy ott mi várható az újabb kapcsolódásban. Az újabb kapcsolódásban mi várható? Igen, a régi kapcsolódásban, ugye, mint mondtam, nagyon durva veszekedésekre kerülhet sor. Nem valószínű, hogy szerencsésen alakulnak mondjuk a kommunikációs dolgok. Nem gondolom, hogy itt megtörténik az a nagy kibeszélés, amire a férfinak az érzéseiben utalás volt. Vagy ha igen, akkor esetleg pontosan, hogy emiatt lesznek ilyen nagyon durva kirohanások. De lássuk, mit jelent itt a levél. Tudhatunk-e meg valamit a levélről? Az ő esetükben a levél továbbra is az ígéret szép szó mondatnál maradnak, és vágyakoznak arra, hogy majd egyszer valami történik. Tehát továbbra is megmarad köztük ez az állapot, veszekedés, hát mindenféle fajtája és erőssége. Jó, akkor látjuk, hogy ott ez történhet, hogy ez lesz a valószínű állapot. Az új kapcsolódásban pedig megmaradnak a félelmek, a szomorúság, a magányosság, az elvesztéstől való félelem, tehát hogy nem állja ki a próbát ez a kapcsolat, tulajdonképpen erre vonatkozik így itt a félelem és a veszteség, de rákérdezek, hogy mit jelent itt a félelem, kitől félnek, vagy hogyan, mi az, ami várható. Úgy tűnik, hogy sikerül felvenni a beszélgetés vonalát újra, de közeledés, tehát a távolságnak a csökkenése az nem annyira valószínű, még a veszteségre is kérek. A veszteségre is valamilyen bővebb információt kérek. Kevés pénztolvaj, szerelem, igen, amit mondtam, tehát, hogy attól félnek leginkább, hogy eltűnik ebből a kapcsolódásból a szerelem. Azért, mert hogy nincs találkozás, azért, mert nincsenek együtt, mert nem beszélnek, és ez a félelem, ez itt marad köztük. A másik esetben ott van a veszekedés, ott van a megígértem, és itt pedig a félelem, hogy ha így marad, akkor ez eltűnik. Mind a kettejükben is végtelen magányosság és szomorúság az, ami van. Hát ennyit tudtam most kiolvasni a 3-as kapcsolódásból. Remélem tetszett, hogy ezt így csináltam, és köszönöm, hogyha megírjátok azt, hogy mi a véleményetek kommentbe. Köszönöm, ha lájkolsz, feliratkozol, és megnézed a többit is, amit készítek. Minden jót kívánok mindannyiótoknak, mindenfélnek, minden érintetnek, mert én nekem ezekből úgy tűnik, hogy ez így senkinek nem jó ez a kapcsolódás, beleértve a gyerekeket sem. Akármennyire is így gondolják az emberek, én gyerekként megéltem hasonló helyzetet,
és rengeteg leküzdeni valóm van, már most tudatos fejjel az miatt, amit a szüleim annak idején nem léptek meg, és nekem az életem most már tudom, hogy ezért volt olyan, amilyen, és egyetlen gyereknek sem kívánok ilyet. Tehát hogyha a szülőknek ezt így levetítenék filmbe, hogy a mostani cselekedetekkel ezt fogjátok okozni a gyereketeknek, akkor szerintem nagyon sokan változtatnának a véleményükön, és felmernének nőni ehhez a feladathoz, amit az embernek a felelősségvállalás jelent. Köszönöm szépen, hogy itt voltatok. Még egyszer, sziasztok!